Sziasztok srácok, üdv mindenkinek, hejhó. Ez egy nagyon gyors beköszönés volt. Srácok, lányok, hölgyek, urak, na, itt is vagyunk a Hogwarts Legacy-ba. Ha minden igaz, akkor a végén. Szia fejes, szia, pont most léptem ki az Elden Ringből. A DLC-t nyomod, vagy a teljes játékot? Most sikerült nagyjából beállítanom mindent, hogy ne legyen nagy akadás vagy ilyesmi a játékba. Ettől függetlenül előfordulhatnak lagok. Ezért úgy vagyok vele, hogy most megnézzük gyorsan a küldetéseket, amit lehet, az gyors megcsináljuk, és akkor megpróbáljuk befejezni a mai streambe a izét, mert valószínűleg lehet, hogy jött ki olyan frissítés a Hogwarts Legacy-ra, amit már az én videókártyám nem képes elbírni. Ahhoz képest, hogy egyáltalán nem támogatja izé egész jól. Meg sokáig tudtunk játszani vele, úgyhogy ma gyorsan megpróbáljuk befejezni. Még az elején vagyok, de már kiégek. De tetszik, csak a died felirat gyakori. Hát igen, a szószalák játékokban ez sűrűn előfordul. Én többek közt ezért nem szeretek, meg nem szoktam játszani a szószalák játékkal. Ettől függetlenül azért egy-kettőt kipróbáltam. Mondjuk a Lies of P nekem nagyon tetszett, de én nem tudom, ezek az Ette Souls-like játékokhoz a boss fightok, azok... Szóval a Lies of P-nél is hát volt egy nem teljes fő boss, de egy kisebb, de azt nagy nehezen sikerült legyőznem, és a rendes első fő bossnak a 3-4 HP-jáig el tudtam jutni, és onnantól meg állandóan meghaltam, és már ugye 10. alkalommal már, amikor írta azt, hogy meghaltál, akkor jó, mondom, nekem ennyi elég volt, úgyhogy így elköszöntem a Lies of P-től, pedig nagyon jó játék, és az összes Souls-like játék nagyon jó. Egy van egyedül terben, hogy majd streambe nyomjuk, az pedig de hirtelen akartam mondani. Darksiders, az van olyan? Igen. Darksiders. Ez kicsit ilyen elvileg könnyebb Souls-like játék, de az is Souls-like. Ha minden igaz, na azt akarom majd megnézni. Hogy ez milyen. Jó. Mégse lett olyan jó, pedig ott a repülés közben azért jó. Some days are more difficult than others. Viszont nagyon élvezhetetlen, akkor nem hiszem, hogy streamben meg lenne a vége. There are times when my father's absence A drifts to cinematik the back viszont of nem my lagol, mind, csak maga a játék. and I feel peace for a day or two. But this is not one of those times. I miss him. I miss running with him. I miss Matibeleland. He should still be here. And it's my fault that he isn't. Nem a tejben. It's not your fault, Natty. There's nothing you could have done to prevent That it. is what my mother says. But he died protecting me. And I cannot help but feel guilty over that. I find myself reliving the moment more often than I would like. I believe I would feel less helpless if I could truly put an end to Harlow and the rest of Rookwood's miserable lot.
Each day they remain free, they do more damage, leaving people like Archie Pickle to suffer the consequences. I agree, Natty. We'll get them. I've never seen someone so committed to a cause. Thank you. Jó. I believe we will get them. Beginning with Harlow. Én Harlow-t is, a Rookwoodot is Thank you for speaking vagy with Rookwood. me. It was very helpful. Még most se az igazi. Mindegy, szájjal lett beszélve, én nem ezt akartam. Sebastiannal. Ő meg... Úgyhogy most... És az a baj, srácok, hogy nem fogjuk tudni 100%-olni. Ugye az is olyan, hogy ha most meg is várnám, mire meg lenne az új gép, valószínűleg a mentést nem tudom áttenni az új gépre. És előről meg nem akarnám kezdeni. Bár, ha egyszer előről kezdeném a Hogwarts Legacy-t, akkor vagy hugrabuggos lennék, vagy mordekáros. És a világ hát mondjuk ha a genyóságra mennék, akkor mordekáros lennék, és a leggenyóbb lennék a világon. Mindenkinek beszólnék, mindent megtartanék, mindenkit lehúznék pénzzel. De a hugrabugosnál meg kíváncsi vagyok a izére. Viszont mondom, ha nagyon-nagyon nem lesz jó, akkor valószínűleg a Hogwarts Legacy-t azt itt befejezzük. Mert így, hogy akármit próbálok beállítani, és nem bírom. És az izé, hogy most egész délután ki volt kapcsolva a laptopom, és úgyhogy újraindítottam minden, mint a múltkor az segített, de sajnos ez a 1650-es videókártya már kicsi ezekhez a játékokhoz. És hát még csak március van, mire meg lesz az új gép, az még egy... Ja, itt érezni. Megnézzünk egy-két beállítás, ugye jó off-streambe próbálgattam, és akkor ott megint más, mint a izénél. Nézzük így. Picit jobb, de még nem az igazi.
azt gondolom, hogy a 3. Még azt mondom, hogy nem annyira vészes. Talán ezzel a beállítással így működni fog. Nagyon bízok benne. She's devastated. She just buried your uncle alone. I did it for her. Sebastian, Anne can't bear the thought of turning you in, but... What? Turn me in? She saw what happened. I'll give you some time to think, Sebastian. Igen, hát megölt egy ember. Sebastian, did you hear that? You saw what happened. I never wanted to hurt my uncle. I know. I can't believe he's gone. How did things go so wrong? I didn't mean it. I didn't mean to... Oh, Anne, I was only trying to help. I can't leave now. Anne needs me more than ever. You understand. You can talk to Ominous. Make him understand. He listens to you. Belegondolni, hogy megölte a saját nagybátyját, az durva. Egyrészt ugye a lelkiismeret el kellene izélnie vele, hogy akkor mit tett. Mert a játékokban könnyű kijönteni másnak az életét, de a valóságban meg teljesen más, és pszichésen még jobban megviseli. Plusz így a húga is most látta, mi történt, ő szintén elítéli, hiába a testvére, úgyhogy mindegy, beszéljünk Ominousszal. Don't worry, Sebastian. I shall speak with Ominous. Thank you. You're a good friend, truly. Bár igen, no matter what happens from here, I'm glad we met. Poor Sebastian. Őt le fog támadni. Ominous? What a mess. I can't believe it. After I last saw you, I went straight to Hogwarts. Before I had time to talk to Black, I heard from Anne. I rushed to Feldcroft and found her with Solomon's body. She was beside herself with grief. Part of her wants Sebastian to face the consequences, another part can't bear the thought of it. I don't want to lose Sebastian, but I don't think we have a choice. Hát itt most nem tudom. Nyilván fel kéne adnunk, ha jó hiszeműek vagyunk. Mert hiába támadott meg, de mondjuk ez hogy viszont megtámadott minket, és ugye infernósokat is küldött ránk ugye ezért önvédelemből lett téve. Vagyis hát a védekezés szempontjából. Úgyhogy nem adjuk fel Sebastiant. We do have a choice. What good will it do to turn him in now? He clearly regrets everything. He's not going to do anything like this again. We've both heard that before. But we also need to think about Anne. She's lost her health, now she's lost her uncle. Do you really want to take her brother away from her too? I understand what you're saying. Perhaps you're right. As much as I believe that Sebastian should pay for his actions, we'd only be punishing Anne as well. I hope we're doing the right thing. Hát a barátunk lett Sebastian, még a Mardokára is. Megtanított az Imperius Cruciatus Avada-Kedavrára. Whatever lies ahead, we must face it together. That I know. Nézd, tudod, mit csinált? Na jó, nem baj. Állítok. Megyünk.
mellékküldetések még vannak hátra. Nem is kevés. Ugye a 100%-ot. Az a baj, hogy azért nem lesz meg a 100%, főleg streamben. Mert be kéne repülnöm egész Roxfortot. Vagy nem Roxfortot, hanem a kinti világot. Ja, meg is mutatom miért. Na, ugye amit lehetett 100%-oltunk, a harc felfedező, minden tudóllap, 2 darab hiányzik, ugye amit felföldön lehetne megtalálni, az pedig ugye itt a világ térképen, itt kellene nekünk ugye jönnünk és 2 darab ilyen lapot megtalálni. Na most a legtöbb esetben ezeket a lapokat ezt mutatja, amit 2 össze lehet gyűjteni, illetve ugye itt láthatjátok, hogy a minden tudó lap ugye ott van. Na már most viszont ezt a maradék 2-t, ezt már nem mutatja a térkép, ami azt jelenti, hogy be kéne repülni az egész világot és revelliózni mindenhol, hogy valahol hát ha beadja. Hogy itt van egy ilyen lapocska, amit össze lehetne szedni. Úgyhogy az viszont, hogy így bejárjuk az egészet, úgyhogy revelliózni az végtelen hosszú. Még egy-két dolog maradt el. Úgyhogy még talán itt ezeken a helyeken előfordulhat. Itt bent is egy izé, meg hát még azért van egy-két dolog, ami hiányzik. Ezek sincsenek beaktiválva. Hát igen, ugye itt nem lenne rossz, hogyha ugye mutatnám. Na mondjuk a Phoenix barlangot, azt már hát a Phoenixet nem tudunk fogni sajna. Úgyhogy... Na ja. Úgyhogy az a 2 lap, amiatt nem lesz 100%. A mellékküldetések tekintetében, hát így állunk, hogy 3 darab főküldetés van hátra, meg ugye hát 9 mellékküldetés kellene, de hát nincs, nem adott mellékküldetést a játék. Úgyhogy megyünk a 4. küldetésre, megcsináljuk a izét, azt meglátjuk, hogy mit ad. Itt Roxforton belül meg van még 10 lap, ami hiányzik, de hát az nem számít. Jó. Mi újság van veletek, srácok, meséljetek. Milyen volt a mai napotok? Mennyire volt borzasztó a hétfőtök? I hope Professor Fig got my owl. I need to tell him and the keepers that Ranrock knows where the last repository is. According to the owl I received, Ranrock is moving more quickly than we could have anticipated. This is grave news indeed. We had hoped for more time to discuss the best path forward. Let us hear what the student has to say. Professor, you received my owl. Ranrock has the last of Bragball's journals. He killed Lodgok to get it. He knows where the last repository is. Godric's heart. Lodgok and Ranrock were brothers. Lodgok was bringing the journal to me. Ranrock is a monster. We need to know where the final repository is.
Jó. Surely this changes things. Ranrock has Bragbor's journals and knows where the final repository is. We obliviated Bragbor. He kept journals? Why would he have documented all of this? He didn't know what we were containing. Isadora told Bragbor about the magic when she asked him to build a container for her. I've seen her memories. Isadora left memories for someone to find? You know what she did? Her memories showed what she did for her father, which I also saw in Professor Rookwood's pensive. And a conversation with Bragbor in which she expressed frustration about the limits being placed on her use of ancient magic. Based upon the memories they have seen, I believe our young friend is well aware of the grave circumstances in which we find ourselves. Jó, elárultunk mindent, akkor most ők is The next trial will involve an exceptional level of magical skill and a nuanced ability to interact with beasts. Állatokhoz. Find a face of stone and tendrils. I should advise you that you must engage with any beast that is part of the trial on your own. Professor Bakar will meet you in his pensive room. An exceptional level of magical skill? Nuanced ability to interact with beasts? Hát azzal nem vagyunk. Nem vagyunk I suppose we should begin our search for a face of stone and tendrils, whatever that may be. Very well. Professor Weasley has been keeping an eye on me. Perhaps we should meet there, so she has no reason to raise concerns with Professor Black. I shall see you near the coast. Perhaps then you can tell me a little more about the memories of Isadora that you witnessed. Taparítottunk már bent a izébe, csak nem akartam közbeszólni itt a izébe. Szent Bakar merengő kamrájában kell. Na, az merre van? Világtérkép. Nem délen. Jó, na gyors utazunk oda. Na. Van egy kis gond. You're here. I have good news. Igen, we do not have any of Ranrock's loyalists to Do you recognize the head sculpted there? Legyen, hát persze. It looks like a grap horn. And the prints carved into the ground lead me to believe that a grap horn will somehow open the way forward. That's what Professor Rackham meant when he spoke of my needing an ability to interact with beasts. It would seem so. Ugye I do know that the last of a long dynasty of grap horns lives nearby. They call him the Lord of the Shore. I suspect you'll need to bring him here. What happens next, I can't say. If that's what must be done, I'll do it. Excellent. I know this area well enough. When you see the remains of a large sea creature, you're in the right place. Now, Professor Rackham made it clear that you must engage with any beast that is part of this trial on your own. So I shall wish you good luck and wait for your return in the map chamber.
Jó. Kezdjük meg a partulát. Revelio. Kar is hallott. Revelio. Well, sétáltunk volna egy darabig. Jaj, csuvaj. Ne itt kezdenek a problémák. Ott fent mi volt? Láttátok? Nem repült valami. Egy bagoly volt, vagy egy sárkány. Revelio. These rocks have seen better days. Bocsánat, srácok, ne ragudjatok. Ugye ezt mondtam, hogy ott a tengeri lény. Revelio. This must be the place. Ringo. Revelio. Igen, ugye erre jártunk a Berlin próba végül. Very well, Lord of the Shore. Show yourself. Ó, mert ez nem sima böklenc.
Képes, hogy lagolok. Egész jól tartottam. Én már csapok farkával. Jó. A térdelés vagy támadás? Mégis nem vagyunk mi ellenségek. I need your help, friend. Ha mennyi legendás lényet befogtunk, és meg is nem adtattuk volna, csak akkor becsicsikítottak volna, gondolom. Nem hiszem, hogy megöltük volna. Böklenc, úgy telt fel oda. A böklenc erős iramtámadásra használatot nagyon részé, kísért figyelemmel böklenc állóképesség mérőjézét, mert a iramtámadásra gyűjtően merítik azt. Ó, új helyek feloldva az állatleltárban. Jé, akkor ő egy új hátasú. És ott van lent a stamina. Poachers. Let's see how the Lord of the Shore feels about his neighborhood being invaded. You're gonna regret coming. Jó, nem belegszek már. Én ezt megnézem, hogy gyorsítani tudunk-e. Alap vége. Nem akarok így menni, pedig nagyon jó lenne. Ah, there you are. Jaj, a bökrenccel el kell állni.
De menő. Kirázott a hívány. És kinyílik egy ajtó. Persze. Revelio. Mondjuk ez egész jó kihívás volt. Lehetett volna egy kicsit élvezetesebb, hogyha nem laggolni. Perhaps Professor Rackham was right to have had faith in you. I still have my reservations. Isadora, as you will see, was not who she seemed. I can only hope that you are. My memories should answer any questions you may have about the power you will need to protect. Thank you, Professor Bakar. I shall see you back in the map chamber. Jó. Revelio. Milyen volt Isidóra? Isildur. Örököse. Az olyan. Oké, az összes memóriát megnéztük. Kaptunk egy achievementet, ez az utolsó. Na nézzük. Hello? Isadora? Isidora? Isildura lánya. Elvett minden érzelmet tőle. Előző impéria hatása alatt áll. Son, I'm glad you're here. Isadora was not at her home. I know. Her father. Oh, Percival. What is it? It is as though he was stripped not only of his pain, but of all emotion. Everything is much worse than I feared. Neve was right. Isadora hasn't stopped. I've just learned that she has been wielding that magic on students. Diákokon is We must gather the others. És ugye nem csak a fájdalmat, hanem minden érzelmet kivett belőlük. I need you to return to your common room, all right? És 4 professzornak, a közigazgatónak a segítségével győzték le Isildura örökösét, Isidorát. Amúgy nagyon egyelmebeteg feje lett. Students, Isadora. Everyone feels pain.
And why? Because of your arrogance? Your obsession with secrets? Pszichopata lett. Isildur örököséből Isidor. Hát ezen belül menni. Not my students. No one. Ne dobja már semmit, nem. Set down your wand. Professor, you taught me to hone my power, not throw it away. I did not teach you this. Expelliarmus! Capitulatus. Éj, az egy konfliktból. Fury Incantatem. Avada Kedavra! What? Használta a gyilkos átkat? Így bukott el. Isildur vérvonala. Mondjuk ezek szerint akkor Oxfordi tanár is használta már az Avada Kedavrát. Merengő erek. Jó. Jó, mondjuk valahogy meg kellett mentenie az izénket. Tanárokat. Hát igen, azért durva, amikor azt látod, hogy a tanár használja az Avada Kedavrát. Mondjuk, hogy akkor már nem volt diák, és már ő is tanár volt, csak hát a tanár ellen. De hát ugye ezt tudjuk, a Roxforti csatában is volt ilyen. The caverns below Hogwarts, where you fought Isidora. Is that the location of the final repository? It is. You see, we could not destroy the strands of emotion Isidora had stolen from so many. So we did all that we could to keep them safe. We also realized that until they could be destroyed, the magic used to create them was a danger to wizard kind. Hence, we became keepers. Keepers of an unfathomable secret. We knew that someday, one with the ability to see traces of ancient magic might be seduced by its power. We built the trials to lead that person to us, to allow them to prove themselves worthy of the knowledge we'd kept hidden and the responsibility that accompanies it. Have I not proven myself, Professor? I need to get to that repository before Ranrock does. You have, and you will. But the repository is protected by powerful ancient magic. To enter, you must craft a special wand from the 4 artifacts you found above our pensives. So the repository is safe from Ranrock for now. If he is, as you suspect, capable of using the power of the other repository, I fear he will be able to breach our defenses. Then I must go now and craft this wand. Perhaps Mr. Ollivander will help me. Another Ollivander? I'm not surprised. As I am sure he will tell you, this wand may be used for only one purpose. Return with the wand, and we will open the way forward. I shall send an owl ahead to Ollivander. Whilst you visit him, I'll reach out to Professor Weasley. Professor Weasley? Yes. I may have made an error in judgment by not informing her of Ranrock's intentions earlier.
I only hope it's not too late. If Ranrock really is going to try to drill below Hogwarts, we'll need all the help we can get. All right, Professor. Yeah. I'll see you soon. Oké. Akkor küldetéseknél most nem lesz még új. Értelemszerűen, de már csak 2 darab küldi. Hát azt nem tudom amúgy, hogy mellékküldetés még mik lesznek. Hogy hogyan tudom fizetni, mert olyan nem láttam vízéket. Még tudom, hogy van der pálcapoltja, úgyhogy ide gyorsítozunk. Meg hát akkor már mondjuk a szükség szobájába is bemettünk volna, nem mindegy. Elvileg nem tudom mennyi olyan nézőink van, ami nincs feloldva. A ruhadarab. Legfeljebb, ha már itt vagyunk rossz mondva, a maradékot eladjuk. Igazából még akkor lesz egy boss fightunk biztosan, amiben ugye Ranrock ellen megyünk. Nagyjából ennyi. Meg gondolom meg kell keresnünk ugye itt a... Most megcsináljuk a pályácat, meg akkor be kell mennünk Roxford alá. Ahol meghalt Isildur örököse, Isidor. Okay. There's Ollivander's. I hope he can help me craft the Keeper's wand. Looks small as well. You're back! Nice to see you again. Csak a cinematic véget jó lenne amúgy. Még nyomni a izéket, de... What are we looking for today? Thanks for stopping by. Hope to see you again. A pálcamestere. Meg kellett várakoznom. Hello, Mr. Ollivander. I wondered if you might be able to help me with something. Yes, Professor Fig sent an owl informing me that you'd be coming. He was a bit cryptic, said you need to have a special wand crafted, that you'd bring me the materials. Yes, sir. I have them here. Oh, my. How extraordinary. Remarkable design. I will be honest, I have never crafted a wand in this fashion. Repaired broken wands, of course, but this is
Something else entirely. Keeping me on my toes, aren't you? I think I can work with what you've brought me. Let me see what I can do. No. Inkább itt várakozunk. Adhatott volna valami kaját. It is done. I should warn you, I've never seen a wand like this before. My suspicion, as Professor Fig implied in his letter, is that it serves a unique purpose. I doubt you shall find much use for it otherwise. I understand. Thank you, sir. I'm afraid you're on your own. I've ensured that we have a moment to ourselves. Oh, come, come. No need for such theatrics. In light of what Ranrock now knows, you must agree that our interests are aligned. Our interests will never be aligned. You would let goblins take what is rightfully ours? The final repository belongs to wizard kind. We would be fools not to work together. What's that you've got there? Might this sudden visit to the Wand Maker have something to do with our mutual pursuit? Hogy eltüntettük? I have no idea what you're talking about. What? That repository is my birthright! Charles Rookwood wouldn't have wanted you near it. No. The arrogance. Okay, megközölünk itt a Rookwoodba. To try and reason with a child. I've always said, children should be seen and not heard. Elhoppanáltak minket. Vagy dehoppanáltak. Mondjuk sose tudtam eldönteni. De ha valaki tudja, akkor légy írjátok meg kommentbe. Hogy mi a különbség a hoppanálás meg a dehoppanálás között. Bocsánat. Ezért nem jó, ha szénsavasat iszik az ember. Jön a büfi. Ezt soha nem tudtam amúgy, hogy mi a különbség. Mert a izébe sem magyarázták el normálisan. Várj. Itt lesznek bajok. Confringo! Pathetic display! Ontario! Another pitiful beast. Knew you were still hanging about. The lamb to the slaughter. Aha! Back for more. It's so easier to spot than an irrumpent. Pathetic! Habana Gadabra! Oh. Protect! Excellent!
Imperial. You come to the wrong place, child. Oh, you could hide from me, did you? Confringo. Expulsion. Inspiration. Confringo. Expulsion. From above. Expulsion. Igazán expulzó. Avada kedavra! Should have joined me. Avada kedavra! Biztos. Ne! Ja, de jó. Én vagyok a piros. Imperial. I'll make you wish you were back at... Time to teach someone a lesson! Reductor! Depulsor. Bombarda. Potato. Stupid. Lit. Expelliarmus. Don't do that! Stupid. Depulsor. Flipendo. Stupid. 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 Mennyit küldök rá? Incendio. Feel a burn area. Rookwood, stand over, Cynthia. I've never seen Confringo. Head in the clouds, this one! Descendo. Incendio. Arresto momentum. You'll answer for this. Avada kedavra. Az mindenkit megöl. Gyerünk, gyerünk! Videó! Priori incantátamat. Megnyertük ezt is. Akkor... Revelio. I can't believe it. Rookwood's reign is finally over. I'll need to send an alternati right away. For now, though, I need to get back to the map chamber and tell Fig what happened. Jó. Elég kicsit fagyos volt, de aztán... I think I know where we can find Doran. Meet me in the Forbidden Forest and we can tell him about the symbol the Mooncalves made. Revelio. Ez már egyedül itt maradt. Imperial. Helmet. Egy kicsit megkínozzuk. Mielőtt. Avada kedavra! It's shameful what you've done to helpless beasts. Requiescat in pace. Azaz nyugodj békében. És csak 2 gallem volt nála. Ide nincs kincses térképed? Szia Cserék, szia. Hát ez egy jó kérdés, nem tudom. Ja, már az eszköztárban van. Nincs. Gyeranyőben, amit verses kötetőnk van, meg van a szemüflash holdunk, még 9, tudósok holdköve, távcső, triptikon, vászondarab. Most megkaptuk az őrszök pálcáját. nincs.
ezek vannak most meg az inventoryunkba. Mi újságban vele rácserik, hogy vagy? Ja, az fontos lesz, hogy neked is mondom, hogy sajna valami nagyon-nagyon megváltozott a játékba. Nem tudom, hogy jött-e új frissítés, vagy valami is amiatt, de a videókártyám tényleg nem bírja el a játékot. Egyszer-kétszer van lag, viszonylag durva lag, mondjuk ilyen gyorsatozásnál, mire betölt a játék, meg a minden textúrát visszatölt, és akkor utána így fellendül, de sajnálom előfordulhat ilyen akadások. Viszont hát úgy vagyok vele, hogy most amennyire tudjuk ebbe a streambe megnyomjuk az összes küldetést, ha kell éjfélig, de itt leszünk és nyomjuk, és ennek ellenére, hogy így laggol, megpróbálom kihozni a maximumot, amit lehet, hogy be tudjuk fejezni a játékot, és talán így vagyunk, de a mai streammel befejezzük a játékot. Sajna nem lesz 100%, mert az a 2 darab lap, ami hiányzik, az nem tudom hol van. És így, hogy szétlagol a játékon, így nem tudom beutazni rendesen a térképet itt seprűvel, hogy reveliozzak mindenhol. Sajnálom, úgyhogy... Revelio! Ugye így kéne körbe repülnöm, csak ezt mondtam, hogy elveszik az FPS-em. Teljesen. Így kéne körbe utaznom, hát ha feldobja azt a 2 darabot, de hát így esélytelen. Úgyhogy ezért most megpróbáljuk csak a küldéket csinálni. Does it have to do with the snidgets? Itt viszont visszajön és megy nem. And yet only run so deep. Jó, na. It's good to see you again, Doran. Did Poppy tell you about everything that's happened? She did, and I am glad to see that you are both safely returned. I did question the wisdom of setting you on a path at a time when that path was unknown majdnem at úgy best. néz ki, hogy a játék is Deadly at elég worst. ocsmán. But the acumen of the centaurs de így is neither personal nor partial. Úgyhogy the skies tell us what is ebből a to come, szempontból már nagyon várom, and hogy often we do megjöjjön not az know új what we laptop, have seen az új until gépen. it has come to pass. You knew the poachers would try and kill Poppy and me. I did not know, my young friend, but I shall say that I was not surprised. It was in much the same manner that I expected our first meeting. I don't suppose you'd like to start from the beginning. I think Poppy and I could use that. Of course. I find it is often the best place to start, is it not? Many moons ago, I divined a series of events. Their meaning long evaded me, until you brought news of the Snidgets and their poacher pursuers. I believe the symbol created by the Mooncalves dance marks the place the Snidgets are hidden. And serendipitously, I believe that I know the very place. Please, go on. I have seen that symbol only once, on a rock face in the cliffs of the forest. You should make haste there. The Snidgets that have been kept there for so many years may no longer be safe. If you're right about this place, then we should make our way there. I shall see you there. We cannot afford to lose the Snidgets once again. Beatta?
Handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be included. Revelio. Egy hírhet ellenség. Azt hittem már mindet levertük. Haladas jegyzetek. Eteket talán túl nagyra törökezett, úgy tűnik először nem zúzással. Várd el. Nem vettük fel ezeket. Itt volt az a troll, akit ugye megpróbáltak betanítani. De nem jött össze. De most nincs itt. Azok murmáncok. Igen. A cicák. Várjuk Poppit. I got here as soon as I could. Did you see the symbol above the entrance? It's the one the mooncalves made at the henge. Of course Doran implied as much, but to see it up there... Could this actually be where the snidgets are hidden? Let's find out. Doran's waiting for us just up ahead. I'm ready if you are. Yo. Can you believe it? Actual snidgets. I'm glad we seem to be a step ahead of the poachers. It is a little strange we haven't heard anything from them. If we're lucky, they're still poring over Gran's research. Sziasztok, there was a fair amount. We, on the other hand, had Doran to guide us. Even if the poachers do somehow stumble Revelio. into the place, we shall be long gone. Greetings. I hope we haven't kept you waiting long, Doran. Not at all. Then again, it is not I who awaits your arrival. Do you have the Moonstone with you? We do. Good. Yeah. It is as important to what happens next as both of you are. So, what does happen next? What are these pillars here? A safeguard, I suspect. There is only one way to find out. Yeah. And as for how to go about that, the two of you may know better than anyone. Dowód követ betesszük ide. Azt mondja, hogy... I wonder if the pillars move. Nem tudom, hogy... Ja, az a nagy mutató, ez meg a kicsi, de vár. Ez a kicsi. Akkor ez kéne. Nagy mutató meg a pici kulcs. Az meg ide. Perhaps it has to do with the light and the darkness.
Revelio. Repulsor. Levioso. Nem így kell. Lumos. Accio. Revelio. Látom úgy, hogy... Pont fordítva. Jaj, várj. Perhaps it has to do with the light and the darkness. Nem, abban van a pötty. Accio. Accio. Ez nem jó. Revelio. Perhaps it has to do with the light and the darkness. Várj, nem. Nem tudom. Fényhez és a sötétséghez van között. Ezeket erre kell ráküldeni. Revelio. Accio. Várj. Ha így nézzük, ez lehet, hogy ez a rossz irány. Perhaps it has to do with the light and the darkness. Várj, vagy... Az jó hely van. Az lenne menjünk. Accio. Aha. Megvan. Perhaps it has to do with the light and the darkness. Most jó, ez nem jó. Accio. That did it! Megvan. Look, Doran, a doorway! Ugye az árnyék beadta itt izét. Azt kell. Revelio. You're not coming in with us.
Na, itt vajon mi lesz? Ez amúgy jó volt ez a rejtvény. Kellett egy kicsit agyalnom, hogy mire gondolnak. De lényegét tekintve meg lett. Revelio. Look at the murals on Confringo. They're all creatures. This place must have been built to protect them. Revelio. They have nothing to fear. What makes you say that? The poacher camps always felt oppressive. It's hard to explain, but the feeling was palpable. At least to me. So many the books. Since I get here, you haven't seen my grand study. Ja. Keresd meg az aranyröppentyeket, akkor mégiscsak itt lesz. Confringo. Revelio. Azt mutatja, hogy van lábunk. Confringo. Ajtót nem lehet kinyitni. Revelio. Confringo. Jó. Revelio. Accio. Cavolso. Levioso. Revelio. Ezt viszont lentről nem láttam, de ugye a térkép mutatta. Köszönöm, dobog. Confringo. Revelio. Confringo. Revelio. Jó sok minden van még. Confringo. Revelio. Hogyan vagyunk? I'll wager this isn't the dead end it seems to be. But how to get through? Nézzük itt. Így ilyenünk. Accio. Wingardium Leviosa. Incendio.
Accio. Wingardium Leviosa. Hozzuk ide. Revelio. Accio. Wingardium Leviosa. Ezt rádobjuk erre. Glacius. Ó. Of course. How clever. Mindenképp arra is elmegyünk. Confringo. Lumos. Lumos. Whoever built this place certainly liked to read. And the books are all about creatures. Revelio. Your gran would love it here. Lumos. She would. I can't wait to tell her all about it. Jó, ez ennyi volt. És Galleon. Revelio. Look at this place. Little puppy sweeting. Forgot how to cover your tracks. What was that? Not Doran, that's for certain. Imperial. I'll check your pockets after you. What's that? Brutos! Back for more. Ah, the lamp. Back to the dirt. Hopp, Kentaurok. Ready your horses. The fight. You made a mistake. Kentaurok is segíteni. Back to the ground with you. Incendia! Thought you had me there. Ha! Glacius! Do you really think you can? I see you. Ah, there you are. Oh, I'm gonna enjoy this. Imperial. Here I find you. Arresto momentum. Incendio. Expelliarmus. That was the Gran. Glacius. Protego. Bombarda. Imperial. I think that was all of them. Are the two of you unharmed? Skapta. I had hoped to return before it was too late. We're fine, but if you hadn't got here when you did, I led them here, Doran. Revelio. Trials against your kind. I am glad to have witnessed this. I now believe all that Doran told me. Na nézzük. Finish your work here, brother. All the events you divined have not yet come to pass. Na, van, vagy már meghaltak, elpusztultak.
There they are. Ó, tojás. Now, all that remains is to break the charm. You want us to... Finita. I only ever wanted to see them safe, which they are. You should do it. Inkább te pusztítsd el. És akkor ki kell a 3 röppenty. De nem. Merlin, they're lovely. But what happens now? They can't care for themselves, and surely once word gets out of their reappearance... No harm will come to them. The centaurs will see to that. You have my word. Pedig megtartottam volna. Thank you, Doran, Kettőt for helping megtartottam us volna, to aztán find them szaporítottam volna and azokat to is. fight for them. It is you who deserves the merit, child. You did what the poachers would never have. Remember that. Rendben. Amúgy cuki tényleg az aranyröppenty. Nem csodálom, hogy szkészként használták az elején. You both fought bravely today. Allow us to carry the mantle from here. If it's all right, Doran, I think I'd like to stay behind and spend a little more time with the Snidgets. Jó. Revelio. Aha, itt nem tudom gyorsítani. Így ki kell menni. Megpróbáltam volna izélni. Hát ha sikerült volna elkapni őket. Még el is felejtettem, hogy ezen a héten változni fog a menetrend, srácok. Mégpedig azért, mert elfelejtettem, hogy hosszú hétvége lesz. Pénteken nincs meló, úgyhogy szerdán nagy eséllyel nem lesz stream. És a szerdai stream átkerül csütörtök estére. Revelio. Küldetések. Utolsó repülő, menj vissza a térkép csarnokba. De amúgy... Adott küldik el. A játék. Mellék küldetést most nem adod. Csak azért, mert ugye...
csináltunk 24, de még mindig kéne. Hát itt sincs mellé küldni. Revelio. Na jó, menjünk a térképcsarnokba. Vagyis... nem menjünk. Betölt egy fél pillanat és már is visszajövök. Na, csináljuk meg. Victor Rookwood is dead. He confronted me as I left Ollivander's with the keeper's wand. I had to defend myself. Godric's heart. Are you all right? I know you're well able to defend yourself. I've seen it often enough. But Rookwood himself... He would have killed me once he found the repository, if not before. I had no choice. You're right. You had no choice. You did what you had to do. The wizarding community owes you a great debt. Thank you for saying so, Professor. I'm ready for what's next. All right, then. The keepers have been waiting. You have completed all of our trials, and you have done so under circumstances even I did not foresee. You understand now why all of this was necessary. The portkey, the vault, the locket, the book, the trials. To ensure that one with the ability you and I share would make the same choice that San, Neve, Charles, and I did. Now that you have witnessed my memory, you understand all that is at stake. Not everyone is what they seem. As you know, light does not exist without shadow, nor shadow without szóval light. Arra kíváncsi vagyok, hogy Black Professor Simply because you can eliminate darkness does not always mean that you should. Mert ha megtudja, akkor igazából Dumbledore-nek el tudja mondani, hogy volt. És akkor ott egy új történet száll be. What lies in the repository must never be released. Resist the temptation to destroy or control it. The magic that you have so carefully honed must now be used only to protect the secret we keep. You have the wand. You will know when to wield it. Jó. We leave our legacy Kérdés, hogy in your hands. vagy elpusztítjuk majd. Astonishing. That must be the way to the repository. És az egész idő alatt itt volt. Jó kis
Na, hát eredetileg én úgy terveztem volna, hogy előbb a mellékküldetéseket fejeztek volna be. És utána a főküldetés, de nem baj. Még egy dolgot gyorsan megnézünk majd, ha betöltöd. Igen, ez az utolsó főküldetés, jó. Nem tudom, hogy még milyen mellékküldetések lesznek ezek után. I should hope that the enchantments protecting the castle would protect against an incursion from below. I fear they may not. Although, if they don't now, I can assure you they will in the future. Were you able to reach Professor Weasley? I was. Hopefully she and the others will arrive soon. They know where to find the door through which we entered. Jó. Itt a fúró. Rárak ide talán. Revelio. Na gyerünk. If his loyalists are here, he cannot be far behind. You and I have faced worse, Professor. Search the area. Must be here somewhere. Crucial. You don't know who you're playing. I'm following you down. More of them. I will make you pay. Imperium. Confringo. Ilyen bírja hatással számít. Revelio. We need to press on. Ranrock must be here somewhere. This drill stands between us and him. We need to move it. I shall handle it. One moment. Let's go. Szépen elintézte. Dupla troll kill. Azt megpattintottuk rendesen. Na gyerünk!
way forward. Very perceptive, my young friend. Jó. It worked. Let's go. Revelio. Ranrock must be getting closer to finding the repository. I fear you're right, Professor. There's nothing we can do but keep searching. Lumos. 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 Listen, more goblins up ahead. Someone's here. Imperial. I would prefer killing them. We're getting closer, Professor. That way. Revelio. Confringo. Revelio. Van megint a vedekedevránk. Hogy tudott erről. The goblins have somehow evaded the castle's defensive charms. Steer them this way! We shall make quick work of them! They got this. Hát igen, igen. Ezt most elrontottam. Hát én harcolni, csak egy a bajom. Aj, nem... Nagyon bírja a gépen. Oké. És elnyomtam a izét. Na gyere.
happier to see you, Professor Sharp. There you are. Places. I've been fighting. Én is kaptam a trolltól egyet. De kölcsön visszaját. Nézd. Vannak kadabra! Majdnem megöllek. De vízgi professzor asszony megmentett minket. Elhúzolva rá segít mondatra. Expulzor. Hát az expulzor az ugye a robbanó izé lenne. Ugye bárban is ez is azért, hogy mert az expulzor az a robbanó. A Accio vagy Invito. Ugye magyarul Invitónak írták, de ugye Accio-nak hívják itt a izébe. Angolul. Bár amúgy én ezt értem, hogy miért van különbség a izé között. Na gyere! Rajzolj egy azt a izébe. Persze gyorsan is végre mehet az aladekede. Durva lenne. Mert valamiért úgy érzem, valaki meg fog halni. Erről sok mindent nem. Egy-két varázsigét elmondott még a csatornán. I can't believe this is it. The repository has been under the castle for hundreds of years. Ott van ugye a izé, amiben az érzelmek össze vannak gyűjtve. Think of all the pain that created it. This is what Miriam, George, your friend Lodgok, and countless others died for. Miriam believed this forgotten magic could be used for such good. Ugye Miriam volt professzornak a felesége, ő volt az első, George-ot ugye a sárkány ölte meg, még a legelején. Na várjál, itt tartani vagy kinyitni? Én azt hittem, hogy elpusztítjuk, vagy felhasználjuk, de nem. Nem tudom. Isidorát is tönkretette. Igen, de Isildur örököse Isidora. Ő pszichopata lett közben. Amúgy tényleg tök jól néz ki, olyan, mint Moria. Szóval Isildur örököse
Isidóra, ő tényleg pszichopata, és nagyon túlzásba ment, tehát diákokat elvette az érzelmeit, stb. Meg hát az apján a teljes érzelmet elvette, nem csak fájdalmat, hanem mindent kiszipolyozott. Kicsit olyanná vált, olyan ő nem szopó lett, hanem lélekszopó. És a saját apjának, mint egy dementor, kiszipolyozta a lelkét. Amúgy nem azért, de lehet, hogy a dementorokat így hozták létre. Mert ugye azokat a lelket szívják ki, de az embereknek az érzelmeit kiszívod, és csak egy ilyen lesz, akkor kicsit olyan, mintha a lelkét is kiszívnád. Képes vagy a drágaságot elpusztítani. Igazából én arra hiszéltem, hogyha kinyitjuk, mi történne? Hogy akkor így szabaddá száll minden, és visszaszáll a izékbe. Hát jó, mondjuk az izé, hogy a legtöbb az már meghalt, mert már pár száz év eltelt azóta, hogy Isildur örököse, Isildurát itt megölték. A kinyitott szerintem úgysem engedni. Hát de mi vagyunk az őrzők. Csak az, ha meg egy ilyen dolgot itt őrizne a Roxford alatt, az megint az izé, hogy nem tudom. De én amúgy ezt se értem, szóval, hogy kérdés, jó, mondjuk ide nem jött el Phoenix. Ugye az igazgató Black. Hanem csak ott fájtolt a troll, vagy hát a trollok ellen, igen, meg a koboldok ellen. De ugye azt tudjuk, hogy Black igazgató professzornak a portréja, az ugye az a Harry Potter történetben szerepet kap, hisz ugye a Grimmauld téren van egy saját portréja, és Dumbledore ugye vele üzenget a izébe, meg ugye beszélt. Ha most itt tartjuk, és Black professzor tudja, hogy itt van ez, akkor elmondhatta volna Dumbledore-nak, hogy itt van ez. De ha itt van ez, hát nem tudom. Az a baj, nem tudom, mi derül ki, hogy ha kinyitjuk, mi lenne. Mert arról semmi infót nem tudunk. De az meg, hogy itt tartani, ezt szerintem el kéne pusztítani, és bedobni a végzet hegyébe. Igen. Mint az, hogy itt tárolni. Mert ennek vesznie kell, mert az a baj, hogy itt tároljuk és nem pusztítjuk el, akkor később, ha valaki megint tudomást szerezne róla, felhasználhatná. Van mentésed? Ja, hogy megnézni, hogy mi a különbség a kettő közt. Most nem mentettem még. És nem is tudok ezt nyomni, úgyhogy nem. Nincs. De nem baj, hát... Mert ugye azt nem írják, hogy most ha kinyitom, felhasználom, vagy ha kinyitom, akkor elpusztítom. De ha kinyitom, gondolom, akkor megpróbálnám irányítani, valószínűleg. Ezért küzdöttél, és most itt hagynál. Vaker. Nehéz, nem tudom. Az is, hogy nekem ez az erő nem kell, én enélkül is tápos vagyok. Hát mindenkit izén, de nem tudom. De az meg, hogy... Az a szar, hogy ha meg kinyitom, és akkor jön rárok, akkor ő elviheti. De ha nem nyitom ki, és rárok jön, és tudja, hogy kell kinyitni, akkor is elviheti. Szóval... Amúgy most nem azért, itt beszélgetünk egy pár percet, közben meg amúgy háttérben nagy csata zajlik így a koboldok meg a varázslók közt. Igazából mi meg itt vagyunk, hát hogy most mi legyen, kinyissuk, ne nyissuk ki. Legnehezebb döntés a játékban szerintem. Igen, de amúgy csak azért, mert nem tudod, hogy mi. Szóval ha ott van, hogy szándékomban áll kinyitni, hogy elpusztítsa, akkor tudom, hogy mire menjek, mert akkor el akarom pusztítani.
De én nem felhasználni akarom, hanem elpusztítani. És ezért nem tudom, mert nem egyértelmű. De az, hogy itt tartsuk, mondjuk viszonylag emlék is lenne. Ha itt hagyod, akkor semmi nem történik. Hát szerintem de. Mármint... Nem hiszem, hogy úgy lenne vége, hogy rádok hagynál, hogy izé. Csak tényleg az a baj, ha meg kinyitjuk és rámegy, akkor övé lesz ez az erő. De ettől függetlenül lehet így is az övé lesz. De amúgy azt meg tényleg nem akarom. Viszont ha csak mi tudjuk kinyitni, akkor itt kéne hagyni. A gonosz mindig meghal a végén? Hát nem mindig. Vannak horrorfilmek, amikben a gonosz győz. Végül is. Jó. Itt tartjuk. Roxhort őrizze meg a izét. I plan to leave the repository as it is. I'm pleased to hear that. I've been thinking. What is it, Professor? I spent all year trying to keep our journey a secret from everyone, including Professor Weasley. But now I wonder if I should have shared it with her and the others sooner. Trusted them more. The Keepers wanted this secret to be locked away forever. How long will you keep it? Hát még élnek. Egyelőre titok marad, örökre titok marad. Egyelőre. I plan to keep it secret for now. But in time, when I'm ready, I plan to tell those I trust. Most gondolom el fogja lopni és felhúzni. I believe that is what Miriam would have wanted. Ugrálgatva beleesik a rézet katlanába. If anyone can rise to this challenge, my friend, it is you. Jó, hát nem nyitjuk ki. The arrogance of wizard kind. Goblins built this repository. It belongs to us. Enough, Ranrock. It was never yours. I've been wanting to play with this. Miriam's wand. If she'd simply handed over the container, all of this could have been avoided. Foolish, self-important boss fight. Seems you were two of a kind. She didn't know when to give up either. Nézd meg, ő tudja, hogy kell kinyitni. Akkor igazából mindegy. Sauron szeme. Az egy szem. Így születik meg. Elveszett az FPS-em. Mi? Átalakult? Koboldból sárkány lett, hát van ilyen? Meghalt Fig. Ott elég durván rázuhant Figre az izé. Feeding off the power from the repository. Your beautiful magic is no match for mine, child! Confringo! Hát nem tudom semmit. Expelliarmus! Protego! Depulsor! Trace! A lagom vége.
De hát nyomom a izét Y. De... Való. Mindjárt meghaltam. Ugye... Az a baj, hogy laggolok, mint az állat. Vagy hát nem tudom streamben mennyire. De mire lenyomom a izét, nem érzékeli a lag véget, és nem tudtam se. Viszont az avadekedebelet nem tudjuk használni. Akkor viszont annyit csinálunk, hogy... Végülis mindegy, így maradhat. Ugye ezekkel... Oké, nyitod, akkor te lennél a sárkány. De ezek szerint mi is át tudtunk volna átolni. Na. Most elkaptuk.
De jó, hogy hátrébb jöttem. Az X-et nyomtam, nem az Y-t. Átváltoztatni csirkével. Nem, de amúgy öt az abádekedávra mennyivel egyszerűbb lenne rányomni, ezt instant meghalna. És nem bántaná az FPS-et. Oké, végső boss fight. There's nowhere to hide now, Randolph. Potato, Stupid, Levioso. Expelliarmus. Értel oda. Fringo. Accio. Not so powerful now. Are you, Ranrock? Egyre. Expelliarmus. Egyre. De hova dobod? Hülye vagy?
Pedig már készítettem, hogy elő az Abadekedebrát, hogy rámondjam. Öld meg, gyerünk, ne legyél tuti-mutyi.
Dark Sword. Beszakadt alatta a talaj. Nem halt meg még. Ez mondjuk jó hír. Elég azt hittem meghalt. Meg kell fékelned. Jaj, szét összegyűjtjük. You are stronger than you know. Expecto Patronum! Bocsánat. Ezt nem hagyhattam ki. Miriam. Így szegénynek nem bírja a szíve. Ez úgy néz ki, mint Valorantban a fegyverszkin. Amúgy hasonlít. Bár darab kiesett biztos. Hát igen. Végülis hát azt túlélte, csak aztán itt a végjátékot nem bírta a szíve. Szegény fig professzor. Requiescat in pace, fig. Nyugodj békében, Isildóra. Nem... Isidor örököse Isildóra mellett. Add fel, mert akkor legalább gyorsan állott. Hát, hogy ez is igaz. Csörög és popcorn teszünk még. Hát végül is azt csináltam amúgy. Megvártam még legyőzzük Ranrockat, azt idejött így búcsúzól. Aztán feldobta a bacskát. Szép lett volna így a rosszort így megsüllyed. Szegény ugye fáradtad jelenet. Hát mondjuk, amilyen idős, simán benne van a pakliban. Jó kis délután és szonyókálás. Megajár. Ezt azt mondta, hogy én itt rátok bízom, hogy most már elmondom nyugdíjba, és nyugodtan alszok. Na. Professor Eleazar Fig. I dare say he was a beloved professor to many of you, certainly a long-standing colleague to his, a famed adventurer and seeker of knowledge. He built a reputation charging into the unknown, brazenly disregarding both discretion and safety, providing perhaps a rather unfortunate drága his devotion tanárnőm. to adventure was rivaled olyan rég láttuk by his dedication to Hogwarts. Azt a gyönyörű teremtményt. To his wife Miriam, whom we lost much too soon as well. Kellett volna egy... Az képest, hogy mardokáros volt, meg aranyvérű, meg minden, azért mégse volt annyira. Professor Fig represented the best of all of us. He could be deviously clever, possessed a brilliantly inquisitive mind, and was the most loyal of friends. De akkor most már Fig professzor túllépett, és Miriammel a feleségével együtt van túl a világon. For which we will all be forever indebted to him. If not for Professor Fig,
Amúgy ott volt egy ilyen hatalmas nagy barlangrendszer lent. Ott volt a titkos kamrája a Roxortának. Még hány óriás valami van lent Roxortának? Will agree that we must now honor him as only Hogwarts can. By több ideges mérkőzésem van. Hát ők elmentek haza. Azt mondták, hogy nekik ennyi móka elég volt erre az évre. Császtok, mi leléptünk. To Professor Fig! Fig professzorra. Fig professzorra. Ja, hogy csak tartani kell, bocsánat, Fig professzorra. Azt hittem iszunk. Hát igen, őt már meg sem említünk. Can't believe we lost Fig. I didn't know him as well as you did, but I know he was a good man. Glad Weasley spoke for him. She honored him well. Fig will be well remembered. I wish the same could have been done for my uncle. I wonder if there's a chance Anne would meet me. Sebastian, I can't imagine what you and Anne are going through. Perhaps you'll hear from her soon. I hope so. I'll let you know. Sebastian, there's something you should know. It's to do with Victor Rookwood. I heard a rumor that he confronted you outside of Ollivander's. Sounds as if he faced quite a fight. The rumors are true, and I did, but it's not that. Just before Rookwood attacked, he uttered something familiar. The same words Anne heard before she was cursed. Children should be seen, not heard. Wait, what are you saying? It wasn't one of Ranrock's loyalists who cursed Anne. It was Rookwood. It was Rookwood all along. This can't be. It was the loyalists. It's always been them. The night Anne was cursed, all she saw were goblins. Once Rookwood allied with Ranrock, Isadora's estate became of interest to them both. That's why Rookwood was there the night Anne was cursed. He was working with Ranrock. When he saw your sister, well, he didn't want anyone to know. So he cursed her. And she's never been the same. So cruel. Na, így... Rookwood deserved what he got. Jó lett volna helyén mondani, Thank you hogy for telling me. gyilkosságot nem csak így legyőzzük, de... I suppose I owe you an apology. All this time I thought goblins were the enemy. But it was never that simple. Ominous said he's spoken with Anne. I wonder if she'll see me. I'll find out and send word when I know more. De mondjuk, ha most megöltük Rookwoodot, akkor az átok nem szűnt meg. Elvileg meg kellene. Csak így bizonyos szempontból a nagybátyjája a Sebastiannak feleslegesen halt meg. Amúgy közben Nati küldött egy bagoly postát, úgyhogy kaptunk egy mellékküldetést még. Mellé. Amúgy imádom a Roxortat, annyira csoda szép. Na, hát ilyen gyors váltás, én még gyönyörködtem volna benne. Hát... Gratulálunk, befejezted a Hogwarts Legacy történetét, illetve elérted a tanév végét. Az RBF vizsgák gyorsan közelednek, itt az ideje, hogy áttekints az útmutató előrehaladását. Fedezd fel a világot, fejezd be a diáktársi küldetéseket és mellékküldetéseket, valamint fejezd be úgy az útmutatót, ahogy jónak látod. Oké, Poppy virágzása. Van két mellékküldetésünk, és készülj fel az RBF vizsgáidra. Szóval, hogy még nincs vége. Amúgy. Nekünk ugye az a izé, hogy... Még van mellékküldetések. Azt hittem, hogy azt írja, hogy befejezted a tutoriált és kezdődik a játék. Hát így 80 óra után durva lenne, hogy ennyi volt a tutoriál.
Viszont az a baj, hogy nem tudjuk 100%-olni. Ezeket a melléküldetéseket még tudjuk majd csinálni. Ezzel nem lenne baj. Itt akartam, de ez. A 2 darab lap. Ettől dobom el az agyamat. Hogy egyszerűen nem látjuk. És amúgy 100% lenne, és nem tudom, hol lehet az a 2 lap. Annyira borzasztóan fostalicska, hogy így finoman fogalmazzak. Hogy akkor ide jövök, és miért nincs itt, hogy itt van, vagy itt, vagy bárhol, de nem tünteti fel a térkép, és akkor repült körbe, és ha szerencséd van, beadja, amúgy meg lehet, hogy bugos. De nincs is már, csak nem számolt be valami. Mindegy. Már éjfél van. De ezt a 2 mellékküldetést meg megcsináljuk. Hát ugye most úgy írja, hogy 16/14. A mindent tudó lapok a felföldön. Wonder who lives here. In the Great Hall. I would like to speak with you. Meet me in the Undercroft as soon as you can. Az a baj, hogy... Aha. And that's free gifts.
Hogsmeade. Várjátok. Próbálok olyat keresni, ami... Az a baj, hogy külön nem látok olyat, ami... Vagy nem találok olyat, ami... Hogy ne lenne feltüntetve a térképen. Mindegyiket, amit nézek, az ugye a térkép feltünteti. Revelio. The ministry ought to relax their feelings toward that guy. De ugye azok, amik fent vannak YouTube-on, azok úgy vannak, hogy itt látod a térképen, hogy ott vannak. És akkor ott bejelöli a csáva, aztán megy oda. Revelio. Nekem ugye már nem jelöli egyet sem. Úgyhogy ez a rossz. Revelio. Ha jelölni, hogy hol van, akkor mindenki van.
Imperial. Found ya. Her father can deliver. Ott. Haven't a clue why there's some. Touch your Revelio. I know you're there. Perhaps some nice flowers will grow from your Potato. Ennyi kell. Confringo. Revelio. A bűzhagyma. Ez a hagyma különösen erőszakos, többek között a kellések gyógyítására szánt főzetek alapanyagként szól. Jobb, hát ez a puszta kézzel nem nyúlsz hozzá. Jó. Na. Azt néztem, hogy itt ugye ilyen szürkés volt a izé, aztán nem. Bár ugye nem azért szürkés, mert izé. Na, még akkor egy kell. Még egy. Még egy. Hol lehet az az egy? Összeszedjük. Azt az egy ládát. Amúgy lehet, hogy a másik ilyen vizénél. Ez előfordulhat. Kell nézni, hogy... Imperial. Confringo. Bombarda. Confringo. What is this? Protego. Stupid. Confringo. Revelio. Olyan ilyen tábor, amit nem aktiváltunk be. Mint ez. Itt délen van még olyan? Van. Mert ezeknél lehet. Revelio. Esküszöm, ha meg lesz. Srácok. Atya úristen. Szerintetek mennyire lenne szerencsénk, hogy pont az az egy ennél a tábornál megtalálható lenne. Revelio. There you are. Imperial. What do you need me to do? Ja, az nem hatnak. Confringo. Protego. Arresto momentum. Descendo. Accio. Depulso. Expelliarmus. Stop that right now. Accio. Revelio. Nem baj, nem baj. Nézzük, tábor. Van egy kripta, azt még egyelőre hagyjuk, mert az volt, ami ilyen bugos textúrás.
Ide gyors utazhatunk. Ugye itt is vannak. Még 2. Mint előbb megcsináljuk azt a meliküldetést. Revelio! Csak azért, mert ez itt van. Ez ugye a Sebastian. Are you ready to finish Harlow? I'm ready to finish Harlow once and for all. What is your plan? I received an owl from Mrs. Bickle. She wondered if we were having any luck going after Harlow. Suggested we could gather evidence from a friend near Manor Cape. No, she warned us to stay out of it. Was rather adamant about it. Precisely. Harlow knows that we saved Archie, and that we rescued Mr. Rabe. The letter didn't come from Mrs. Bickle, did it? I do not believe it did. Harlow intends to ambush us. But now we have the upper hand. We can prepare. We are stronger than Harlow, and he knows it. That's why he's resorting to this sort of trickery. We must go. Let's go. Agreed. Let's finish this. Brilliant. Ezt a küldetést mindenképp megcsináljuk. Harlow's reign ends today. Perhaps we ought to inform Officer Singer of our plans. I already sent her an owl to let her know that we were following a lead given to us by Mrs. Bickle. Are you concerned she might kill your mother? Indeed she will, but so be it. I am tired of hiding it from her. My mother needs to understand that I will not be safe from the Ashwinders until everyone is. I shall pursue them until they are finished. Viszont az RBF vizsga az hogy megy? That I do. Keep an eye out. Harlow is likely around here somewhere. I sense he is close. Where is he? I do not know. We should look around. Bombarda! Expelliarmus! Gullible children! Walk right into our trap! Glacius! We were right. Back for more, right? Imperio! Knew I'd find you! Knew you were still hanging about! Confringo! So, right! You were Who goes there? You're gonna regret coming. Pacific is thorn in our side long enough! Finite! Arresto Donetto! Deborso! Expedego! Pacific is totality! They're gonna know killed. Late fighting. Imperio! Jaj. Expulso! Aha! Back for more. You're easier to spot than an irrumpant. Incendio! Pay for your deed. As if you could have looked. Pacific is totality! Confringo! Hoppa. Imperio! How can I help you? Pacific is totality! Bombarda! Defendo! Glacius! Well done! Expulso! Te itt megjelent aztán. Little Natsai alive in it, belefektetszem, and her excruciatingly tudom. loyal companion. You two have done quite a bit of damage to my business interests. Igazán? But I must grudgingly give you some credit. Na, What was gyere. once a mere annoyance has become remarkably problematic. Fortunately, I pride myself on my problem-solving skills. Reducto! You fight like a muggle. Bombarda! Such potential go to waste. Do you really believe that you are somehow
És nem hal meg bele egy avadakedavrába. Kapituláltuk! Nem látjuk, hogy történik. A lag vége. Avadakedavra szart rá. Vagyis hát ránk, de Nati meg beugrott elé. Nem láttam milyen varázslatot izét a lag véget. De én pirosat láttam, nem zöldet. Meghalt volna Nati. Bár amúgy azt se értem, hogy miért hagyjuk életbe ilyenkor az izéket. Ilyen hárlóféleket. Hát avadakedavra aztán csókolom. Bár az is durva volt, hogy rányomtuk az avadakedavrat és nem halt bele instant. Egy HP-n túlélte. A gyilkos átkot, úgyhogy nem csak Harry az egyetlen túlélő. Az avadakedavra. Harlon megelőzte Harryt. Csak rá senki nem fog emlékezni. Csak azért, mert Voldemort nem halt bele, vagyis érted? Hát amúgy a Bellatrixnek nem volt külön birtoka, vagyis hát nem tudom, hogy ugye Malfoy kúria volt, és ugye Bellatrix ott volt Malfoyéknál. De ugye hát Bellatrixnak a férje, a Lestrange, az nem tudom, hogy mennyire volt gazdag vagy nem. Róla nem sok infót tudok én. Hol vagyunk? Haló? Nem halt meg, Nati. Are you sure you are up for a visitor? Yes, Mother. I feel fine, and it will do me good to see my friend. Very well, Nati. But do not overdo it, Natsai. Nézd. I know, Mother. Enyhítek a szenvedéseden. Avadakedavra! Itt vagyok. Itt vagyok. Nézd, így ő is tudsz. It is good to see you, my friend. Így, gyere. Hopp. Nézd, átugrottunk, aztán már. Így, ez a jó pozi. Nézd hát. Kicsit. I'm glad to see you're doing so well. I am doing better than it appears. I am only here because my mother insisted, just to be safe. I was relieved when she told me that you were all right. Only because of you. How are you feeling? Well, I've had better days, but Nurse Blaney says that I am on the mend. I'm sorry, Natty. It's my fault you got hurt. What? No. Do not blame yourself for this. The moment that I saw Harlow aim his wand at you, well... Nem gondolkodtál rá, hogy csak cselekedtél, úgy döntöttél, hogy megvédesz engem. You quickly made the choice to protect me. I did what I had to, and I would do it again.
I could not simply stand there and let you get hurt. Then I shouldn't feel guilty. Of course not. There was nothing that you... Oh my... I cannot believe that it took me this long to see it. He made a choice based on instinct. My father, you, my friend, are no more to blame for my injuries today than I am to blame for my father's sacrifice years ago. From what I know of him, it seems there's a lot of your father in you. That's very kind of you to say. I hope that you are right. This has all been a bit much, hasn't it? A battle here at Hogwarts. Everything we have done to take down Harlow and the rest of Rookwood's lot. But we have done it. Rookwood is dead, Harlow is on his way to Azkaban, and the rest of them are on the run. A few of the dregs will still be about, fighting for their lost cause. But Rookwood's enterprise has fallen apart. Everything is safer now because of us. Because of you. Thank you, but we make a formidable team. You, my fellow traveler, have enriched my time at Hogwarts beyond anything I could have imagined. Thank you. I believe your friendship to be one of the most important in my life. Sit down. Thank you for coming to visit me. It is always good to see you. The complete not sign on a relative ship line. Végre! Igen, szóval ebbe a pozícióba. Így ülő helyzetedben is. Revelio. Na. Legtérképe. Gyere. Szorítsatok, az egy lap, egy ilyen mindentudó lap. Egy ilyen mindentudó lap. Valahol csak meg lesz. Lassan úgy érzem, hogy nem fogunk aludni. Pedig el kell tennem magamat holnapra. Ezért valamit aludja. Mert nem bírám az egész fentlét. Hát idős vagyok hozzá. Csak hát... Ez azért, hogy... Revelio. Go and patrol. I ain't got nothing better to do. Seems quiet. Too quiet, if you ask me. Revelio. Confringo. Somebody there. Imperio. Your service. Revelio. No. Mellém próba. Revelio. Shit, It's gone on too long. Who is it? Got it? Hello?
from home, eh? Levioso. Are you quite finished? Yay! Expelliarmus. Imperio. Ezt túlélte. Confringo. Revelio. Ezeket a csilléket nem tudom. Miért lehet mozdítani? Accio. Revelio. Revelio. Jó. De megint próbált itt hagyom, van itt egy kripta, de sézi. Bandit a tábor. Hol hagytunk el? És szerintem mindent így. Revelio. What do you have in store for me this time? Reparo. Revelio. Reparo. Revelio. Fine. Reparo. I almost captured a grapphorn in the forest. It's gay, but still. Belong to a unicorn. Revelio. How much we could get for that? Tell you what I'm thinking. I'm thinking we could steal some peace. Pens and Hogwarts.
Revelio. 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 Confringo. Revelio. Most goblins in my family worked in the mines at one time or other. Such Hello, Hamura. Cut back on pudding. This could prove dangerous if I'm not careful. Revelio. Well, he wasn't looking at us. But a purse made it. Revelio.
Wonder if I'm safe to explore in there. Revelio. Abandoned long ago, no doubt. Revelio. Oh, I'm going to enjoy this. Revelio. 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 Most doors in Hogwarts. You've made a mistake. Revelio. The Hamlets don't Revelio. We've seen far worse in our years.
Revelio. Jó. Valamiért elment a mikrofonom, de most már jó. Mindegy. Fiúk, lányok, köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Egy streamet még csinálunk a Hogwarts Legacy-val. Most jöttek be új izék, mellékküldetések. Aztán meglátjuk. Nem tudom, hogy mit hoz a izé. A jövő... Most itt rá egyelőre ennyi volt. Ma este nem lesz stream, ma este alszok, majd csütörtök este találkozom, meg péntek este. Addig is legyetek jók, vigyázzatok magatokra. Na, sziasztok!